Mindenkit üdvözlök, köszönjük, hogy részt vettetek a Rábosebesi Böllér Fesztiválon, de a programnak a csúcsa természetesen minden évben a pálinka verseny, és azoknak a győzteseinek a kihirdetése, valamint azoknak a köszönete, akik azért vették a fáradtságot, szüreteltek, törkölyöztek, lefőztek és idehozták a cuccot kóstolásra. Köszönjük szépen! No, akkor belekezdenénk. Azt mondja, hogy haladunk gyorsan, egy ilyen ügyesen belenézek, nehogy úgy járjunk, mint a Oscar átadón. Na, itt a sugó. Azt mondja, hogy mindenféleképpen úgy döntöttünk, hogy emléklapokat, meg köszönő leveleket adunk, ugyanis, hogyha visszagondolok mondjuk 4-5 évvel ezelőtti pálinkákra, amit persze akkor is nagy figyelemmel, meg odaadással kóstoltunk, hát ott azért az acetontól kezdve mindenféle illatokat éreztünk, ugye rézeleje és a többit. Itt nem volt. Egyszerűen elképesztően jó a minőség, fantasztikusan jó pálinkák voltak, bármelyik pálesz a 4-5 évvel ezelőtti pálinka versenyen döngetve vitte volna az első helyet, de itt szoros volt a helyzet, úgyhogy hát akkor haladjunk. Megköszönjük legelőször Kivék Tibor barátunknak, hogy nevezte a pálinkáját és kitűnő ízekkel állt elő. Egy emléklappal próbáljuk megjutalmazni. Köszönjük, Tibi, légy szíves, fáradjál ide! Köszönjük szépen! Következő jó kis páleszunk, ami tényleg ilyen félpontokkal maradtak le. Ákosé, Dalóai Ákos, köszönjük! Köszönjük! Ugye azért ő neki meg külön köszönet, mert azért ugye itt a rábasebesi erőt igyekszik felfele forralni, úgyhogy csak így tovább. Akkor. Na hát itt van egy fontos személyiség, ugye, aki igen sokat tesz a közösségünkért, de hát a pálinkába sincs lemaradva. Dobos Gyula barátunk! Hey, köszönjük nagy szeretettel! Ez egy szép emléklap! Köszönjük, álljon a leánkákhoz! Na, gratula! Gratulicska, ugye, ahogy a Pozsonyban mondják, gratulicska. Na, akkor tovább, véget puska. Hát ezzel a névemmel találkoztam, de mivel egyéb teendői véget nem lehet jelen az átvételen, ezért megbízta a tisztes gyöngyharmatos feleségét, hogy vegye át, és Horváth Gici Tünde lesz az, aki át. No, és akkor kezdünk az elejére haladni. Van itt egy díj, amit mivel annyira közel voltak a pontszámok, hogy itt a Rábasebesi Hagyományőrző Egyletnek a kóstoló bizottsága is úgy döntött, hogy kiadja ezt a díjat, és én úgy érzem, meg a többiek is, hogy teljes megérdemléssel Gasztonyi Zsolt barátunk vegye át a Zsolti a hátsó fertájon hurkázik, valaki szalasszon már ki.
Kint van, hát... Ne. Hol van a Gasztonyi Zsolti? Ül még az udvaron, várj egy kicsit. Ott iszik a... És nem kell bejönni. Hát, jó. Itt áll belőle? Koma here? Nem vette komolyan. Mindjárt beugrik majd. Mindjárt ilyen felszólításra készen. Ugrik. No! Zsolti! A pálinka verseny külön díja Gasztonyi Zsolt kitűnő pálinkája. Gratulálunk neki! Hát lámpa lázába egy kicsit ugye ott még levegőzött, de érezte, hogy lőne dicsőség. No! Azt mondja, hogy 4. helyezett Horváth Róbert. Éljenek a többiek! Harmadik helyezett Füleki Péter. Serleget neki! Gratulálok, Peti! Gratulálok! Na, várjál, blik neki! Peti! Serleg! Na! Varga Péter! Második hely. Igen, a Peti megbízott bennünket, hogy bizonyos családi okok véget nem lehetett itt. Át fogjuk neki adni a díjat. Teljesen érdemleges a második helyezés. És hát az első díjnál, tehát ezt úgy szokták mondani a sportban, hogy hát szóval ez ilyen abszolút első hely. Tehát itt tarótak ezek a pálinkák, tehát szóval valami brutálisan jó helyezést ért el a vakkóstolásba. Márkus József. Abszolút első hely. Abszolút első hely. Tibi, légy szíves, vedd át a Jóska nevével, nem tudom, vagy nem is tudom, hát Orsi. Hát nem tudom, valaki vegye már az első helyet. Gratulál Jóskát! Oké, hát légy szíves, hogyha van vonal vagy térerő, akkor hívd fel. Oké. No, akkor még van egy nagyon lényeges dolog. Szólítanám dr. Gasztonyi Zoltánt, néhány mondatot szeretne még itt az eseményekhez hozzáfűzni, ez már nem a pálinka verseny, úgyhogy én mindenkinek legjobbakat, meg jó magatadást kívánok. Átadnám a mikrofont. Köszönöm, kedves Palikám, hát este 9 óra körül már néhány összefüggő mondatot nehezen tudok elmondani. Nézd a sebesség Magyarvárdő dohányjegynye, sajnos ezt a pozíciót birtokolom, most már úgy érzem. Szeretnék köszönetet mondani egy fontos sebesi szervezőnek, aki évekre visszamenően mozgatója és gyámolítója, szervezője volt ezeknek a közösségi eseményeknek, és Kisfalunkból származik. Tehát szeretettel köszöntöm Ivék Tibort, aki eddig évekre visszamenően szervezte ezeket az összejöveteleket, és nagyon köszönjük. Most egy picit kivonult ezektől a dolgokból, de reméljük, hogy jövőre már más. Köszönjük szépen!
Szeretnénk, hogyha itt a igazi átvétel, ez Nem a pálinkán, nem a pálinkában, hanem egy kicsit ez a mindenképpen kellemes megoldáshoz szeretnék egy olyan, hogy legalább mi is hozzájáruljunk. Oké. Na, gyere! Akkor most a szót kaptam egy kicsit, akkor elérzékenyültem, nekem őszintén olazodik. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, nagyon-nagyon meglepett mindenki, most az nem tudom mit mondani, de tényleg nagyon-nagyon köszönöm. Meg ami pont amit eszembe van, és én remélem nem bántottam meg senkit, engem sem bántott senki, én azért léptem le, mert elég volt. Köszönöm mindenkinek! Majd a szoknál, jó? Pibikém, mindig legyen szem előtt, ezt mi nagyon komolyan gondoltuk. Ennyi. Nincs több hozzáfűzni való. Lőn a dicsőség! Még valami. Nagyon köszönöm ez éves segítséget is, mert már a tavalyi sem bonyolódott volna le, rendbe, profin, kifogástalanul és legjobb minőségben, hogyha a gyerekek nem segítenek.